Nem látom benne az újat. Tyskens újra divatba hozza a csípővonalat. Gondoltam, Hova lett a többi ruha? valamit felhoztam, a többi meg lent. Figyelj és tanulj. Azt hiszem, ez nagyon érdekes lehet. Nem tudom felfogni, miért olyan nehéz összehozni egy tisztességes főpróbát, hiszen bőven volt idejük felkészülni. Ez egyszerűen érthetetlen. Hol vannak a reklámruhák? A Banana Republic már átküldte. Ez édeskevés. Mi ez? Utána nézek. Talán ez, hogy tetszik, Nigel? Jó, ismer. Elég egy balerina szoknya és fürdők a hattyúk tavában. De azt mondja túlságosan... De Lacroix, júliusból? Szerintem nem. Nem is hasonlít, ha feldobjuk egy Hol kicsit. van a hozzávaló őt? Miért kell könyörögnem? Tessék, nehéz döntés. Más a stílus. Min mosolyog? Nem, semmi, tényleg csak szerintem ez a két öv tök egyforma. Hagyjuk, még nem ismerem jól a cuccokat. A cuccot. Ó, értem. Úgy érzi, hogy ez mind távol áll magától. Amikor kiveszi a szekrényéből ezt a rémes kék pulóvert, azt üzeni a világnak, hogy komolyabban veszi magát annál, mint hogy az öltözködéssel törődjön. De fogalma sincs róla, hogy ez a pulcsi nem csak kék, de nem is türkiz, nem azúr, hanem égszínkék. Nyilvánvalóan arról sincs fogalma, hogy a 2002-es Oscar de la Renta kollekció égszínkék ruhákból állt, és Yves Saint Laurent maga is égszínkék jackiket tervezett, ide is elkenne egy. Hamarosan további 8 kollekcióban bukkant fel ez a szín. Valamivel később kiskereskedelmi hálózatba került, onnan valamilyen tragédia folytán a turkálóba, ahonnan maga kihalázta. Ez a kék szín dollármilliók és kemény munka jelképe. Roppant mulatságos, hogy épp maga idegenkedik a divattól, miközben olyan holmit hord, amit mi választottunk ki az ön számára, mi, akik itt vagyunk. Egy halomcucból. Azt merészeltem mondani, hogy nem látok különbséget a két tök egyforma öv között.